Elek is megpróbálja a mutatványt. De ne köpj ki, Elek, edd meg! Mehet? Ha? Mehet. Occupante, úti a crisi della failla. Fahéja! Edd! Elek, nyeld! Nyeld! Olyan buzi vagy. Svisnyálom, Geci! Svisnyálom! Nyeld le! No nyáli már a vízet, adjál vízet! Hideg van meg! Adjátok már vizet, meghalok! Bazd, beakadt a fogam! Zsolt! Ezek után... Maradsz még 3 embernek fahéj. De Ricsibe vállalunk. Nem. Ja, nyomjatok! Nyomjatok már. Ketten, hallod? Ketten vicces. Gyere már. Valaki videózok én. Videózunk, Ricsi. Jó operatőr vagyok. Egyetek! Na, megy! Muti! Az áru. Ott az áru a kezükben, a fahéj és a víz. Elek majd kommentál. A mentőakció. A víz. Van valaki ilyen rendes kanál? Várjál. Van kéznél? Szerintem elég lesz Ez az. a kokain. Jó, elég ez. Elég ez. Ez a drogozás Az is egyik nem új nagy. formáját próbálják ki a srácaink. Na, van. Nagy virágmegvető bátorságot tanúsítanak. Jó, ilyet be. De oda még a végén. Még megy arra. A végén fején. Még? Jó. Ez elég így, nem? Adjad akkor. Készen állnak a megpróbáltatásra és a Menjünk röhögésre. el. Arra még tegyél. A legközelebbi epizódban... Na, férjetek bele egy képbe. A legközelebbi epizódban köriport fognak enni. De... Nem, erre kell magam kezdve. Na. Nyomjátok. 3, 2, 1. Várom. Hogy a szemed? Ez geci rossz. Jöjjön szép mosoly. Összeállt a szám. Csak kell nyelni. De edd meg. Folyik. Fúj, bassza meg! Nem akarom rajálni. Én megpróbáltam. Azt is bekönnyeztem. Új, benne bubukám volt! Mint a szartrágnál. Le akartam nyelni, azért haltam meg. Ha lenyeli, akkor meg lesz. Ez mindenhonnan fahéj jön. Daráljon. Na nyerd le! Add már rám, na! Add már rám. Hiányok még. Nagyon jó. A torkod azt kibaszottul égeti. Gyerünk bubukámzához. De már benyálaszta, hát ha jobb. Na, hadd szóljon. Te mindjárt hányok. Lenyelted?
Basz meg, hülye. Challenge completed. Az internet sztárja. Dömény Tamás. A fahéj győztes. Legközelebbi részünkben curryport fognak lenni. Egy kis wasabi-t. Bazzeg, én szárazon akartam lenyelni. Videó vége.